Ezt a lámpabúrát fogom most restaurálni. Amit erről tudni kell, hogy a lámpabúrára ráhajlik a karosszéria, és 1 centit ugye rálóg, és nagyon nehéz mögé csiszolni, viszont szivacsos közvetíttel ez megoldható, mert a szivacs az mögé bele tud menni, tehát a szivacsba ütközik tulajdonképpen a karosszéria, és ezért nem karcolja meg. A biztonság miatt azért körbe van tézázva, és hát elég szépen végig lehet csiszolni. Ez már volt polírozva, ezért 183, 20, 600, 1002, 2000, 3000-es koronggal 6 lépcsőbe rámegyek, és utána lakkozom, utána meg majd fóliázva lesz. Nem kötelező fóliázni, nem kötelező lakkozni, ahány autó, ahány tulajdonos, annyi szokás. Ez egy ajánlás, mert ugye akkor nem kell újra polírozni egy lámpabúrát. Tehát egy lámpabúrát lehet többször csiszolni, de nem végtelenségig. 2-3-szor, de akkor az már papírvékony lesz. Úgyhogy ez most a második, reméljük, hogy az utolsó. 10 perc múlva vagyunk, és 320-assal lecsiszoltam. A 180-as után vagyok már, de még nincs letakarítva. Tehát most fogom letakarítani a felületet. Most jön az 1200-as korong. Mondhatnám azt, hogy túl vagyok a félúton a csiszolásban. Innentől kezdve már kezd átlátszó lenni majd a polikarbonát, és megyünk kifele, azaz a szemcse szerkezetek kezdődnek összezáródni. Ha mikronokba kellene fogalmaznom, akkor nagy mikrontól megyünk a kicsi mikronig, 120, 90, 60, 30 és így tovább, egészen akár az 1 mikronos pasztáig, viszont én lakkozni fogok. Most már lehet látni a lámpát, túl vagyok a 2000-es csiszoláson is, és most a 3000-es csiszoló jön, ami már ilyen szivacsos, és az a lényeg, hogy ez már csiszol, tehát már lehet látni majd az izzót teljesen. Vagyok a csiszoláson, 183, 20, 600, 1002, 2000, 3000. Most már lehet látni az izzót, és teljesen úgy mondom vegytiszta vagy átlátszó a polikarbonát. Most egy takarítást fogok csinálni. Ez egy lámpabúra polírozó kendő, amit ugye csiszolás nélkül is lehet használni, viszont én alácsiszoltam, mert hát nagyon csúnya volt a lámpabúra. Normál helyzetben csak ebben átkenem a lámpabúrát, és utána megy rá a lak, és 30 percet szárad, viszont ezt rendesen alá kellett csiszolni. Így néz ki takarítás után, sokkal szebb, az igazság, ebben ilyen kis szériumoxid van ebbe a kis kendőbe, már ki is száradt, de a legfontosabb, hogy ez az, ami csodát csinál vele, teljesen zsírtalanítja, most már nem nyúlunk hozzá, és meg is fordítom mindjárt a kamerát, és megy a lakra, a lakkozásról fogok majd videót csinálni. Még a másik lámpabúrát letakarítom, ugye ez a kendő, és figyeljetek! Erre jól át kell takarítani. És itt fölül volt nagyon csúnya ez a lámpabúra. Most jön a lak, ezzel fogom lelakkozni. Ez egy itatós papírba lévő lakréteg. Megfordítom a kamerát és megmutatom, mert jó látvány lesz. Lakkozás nélkül. Itt lehet jól látni.
lehet látni, hogy feszül ki a lak. Itt még van benne egy kis csík. Mennyi különbség van? És ennyi. Ennyi. Csillog-villog. Itt fönt azért eléggé rossz csiszolni, mert nem férünk hozzá, de hát mivel ez már volt egyszer csiszolva, ezt nem tudtam kiszedni. Itt úgy belemart az előző kollega, hogy ez ott marad. Lak és lak nélkül. Kétszer megyek át rajta. Szépen, ez a végeredmény. Ez az elkészült lámpabúra polírozás 183 600 1002 2000 3000, és utána egy alapozó zsírtalanító réteg, és utána egy lak. A lakkozás után még mindenkinek ajánlom, hogy ha lehetősége és módja van, akkor fóliáztassa le, mert az a kőfelverődésekre tökéletes megoldás. Ez addig lesz ilyen szép, ameddig nem csapódik föl rá egy kő. Onnantól kezdve elkezdi lehámlasztani a lakréteget, ha ez 20 év múlva, 20 év múlva, ha 5 év múlva, 5 év múlva. De ez most jelen pillanatban azt kell mondjam, hogy gyönyörű szép, és csillog-villog. Köszönöm szépen a figyelmet, akinek bármilyen kérdése van, alul kommentbe írja le, én meg válaszolok itt a másik oldalon, hogy mennyiért csináltam. Nagyon fontos, hogy 320-as, 800-as vagy 1002-es, tehát hogyha 3 rétegbe csiszolok, és utána mindegy, hogy pasztát vagy lakot teszek, az 5000 forint egy ilyen lámpabúra, számlás bruttó árakat mondok. Hogyha 6 rétegbe csiszolok, akkor, és mindegy, hogy utána pasztát vagy lakot rakok rá, akkor egy darab lámpabúra 10 000 forint, ugye nem mindegy, mert kétszer annyi időbe kerül, ezt körülbelül fél 9-kor kezdtem, és most lassan 11 óra lesz, azért ez 7 rétegű csiszolás volt. A 7. réteg ugye a paszta vagy a lak, avval pótlok vissza egy kis filmréteget, úgyhogy ilyen árakkal lehet számolni, szerintem ez korrekt és rugalmas ár. Abban az esetben, hogyha a lámpabúra drága, de hogyha olcsó, G-Astra vagy bármilyen bontott lámpabúra 4-5 ezer forint, akkor nem érdemes polírozni, egyértelmű. Lájkoljátok a videómat, sziasztok!